Az elegancia mindig is elegancia marad. A város csodálatos, és kedvenc kávézómat sem illeti más jelző. A kávé, az újság, a kávézó. Látszólag semmi különös. Talán az emberek változtak, megszűntek gorombának és unalmasnak lenni. Nem, az emberek nem változtak, de a fiatalok őrültebbnek és sablonosabbnak tűnnek, mint valaha. Az én unokáim, utódaim, hagyatékom örökösei is váltak volna a sorba? Nem tudom elhinni. Talán önhibájukon kívül a modern világ tette ezt velük. Nyilvánvaló. Egy kis tapasztalat. Megfelelő környezetben, megfelelő emberekkel. Ez kell nekik. Emlékszek, mikor még én voltam fiatal. Azok voltak a szép idők, bálok, tánc, és azok a nők. Megvan. Tudom, hol találom meg őket. Készüljetek, ifjak. Fogalmatok sincs, mi vár rátok, de azt garantálom, hogy tetszeni.